Döbrösi Laurával beszélgetek, és sokat gondolkodtam azon, hogy most már te tulajdonképpen az egyik legtöbbet képernyőn látható színész lettél. Utána néztem, tényleg így van, számszerűsíthetően, hogy indult a dolog, hogy végül is neked nincs is színész diplomád, és mégis így van. Ez nehézséget okoz, vagy egy teljesen organikus utad volt idáig? Hello mindenkinek! Az erre a kérdésre a válasz, hogy ez sose lehet tudni, és minden pillanatban változhat. Ez nekem eddigi életem során nem okozott nehézséget, de egyrészt a diplomás színészekre vonatkozó törvények is szigorodnak, az intézmények is, ahogy látom magam körül, egyre jobban rástresszelnek erre a dologra. Úgyhogy Mint hogy találkoztál azzal, hogy hívnának valahova, de hogy mivel nincs diplomád, ezért nehezebb? Igen, ilyen is volt konkrétan, illetve abban a színházban, ahol most játszom, dolgozik néhány olyan színész, akinek nincsen diplomája, csak színész kettője, és nekik is néha-néha felmerül azért, hogy azért majd el kéne menni erre a drámainstruktor képzésre, amit a színművészeti egyébként direkt emiatt indított, úgyhogy a másik oldalon meg azért van erre megoldási kínálat, hogy lehet bepótolni egy diplomát, ha valakinek nincs. De az akkor is meglep, hogy te, aki 10 éves korod óta tulajdonképpen ezen a pályán mozogsz, hogy végül is miért nem történt meg soha, hogy elmenj a színműre? Azért, mert másik egyetemre mentem el. Az ELTE-re jártam helyette. Vagyis nem helyette, mert ugye ezt nem lehet ezt mondani, hogy helyette. Nem tudom, hogy miért így jött ki, ezt már sokan megkérdezték tőlem, és igazából mindig mást válaszolok, mert nem egyértelmű oka volt, hogy miért nem felvételiztem a színműre. Nem azért, mert nem akartam oda járni, hanem azért, mert akkor éppen nem voltam benne biztos, hogy én ezt 5 évig bírnám, biztos a bátorságom is inamba szállt, más is érdekelt, az nagyon fontos tulajdonságom nekem szerintem, hogy engem nagyon sok minden érdekel. És azt vettem észre, hogy ez egy olyan, tehát hogy az egyetem olyan embereknek való, akiket 100%-ig csak ez érdekel, és olyan emberek tudják kihasználni azt a képzést. És most már lehet, hogy kicsit benőtt a fejemlágya, és most már én is tudnám használni ezt a képzést, de 19 évesen biztos, hogy nem voltam még olyan állapotban. Most meg már nem nagyon van értelme szerintem. Tehát most már beindult ezen, most nem változtat, hogy van-e diplomád, vagy nincs diplomád, a kapcsolati hálód már kialakult. De ugye 10 évesen kezdtél filmen szerepelni, ez a Mi szemüvegesek, az volt az legesleg-első? Az előtt még volt egy nagyon pici tévéműsor, egy ilyen karácsonyi gyerekműsor, de már ugyanazzal a rendezőnővel, Takács Verával, szinte csak kipróbált minket a filmre abban a kis műsorban, szóval tulajdonképpen igen, a Mi szemüvegesek volt az első rendes munkám. És az beszippantott téged? Ugye Takács Veráról azért azt tudni kell minden hallgatónak, hogy ő az, aki évtizedeket töltött gyerekekkel, és folyamatosan olyan műsorokat készített, ami gyerekekkel készül és gyerekeknek szól, rengeteg gyerekekkel készülő sorozatot, filmet, és így tovább rendezett, szóval, hogy nem egy tapasztalatlan valakiről beszélünk, hanem olyas valakiről, aki megláthatja, hogy mi rejlik ott valahol a mélyben, és egyébként a gyerekeknek egy jelentős része szereplő lett, tehát, hogy vagy műsorvezető, vagy színész, tehát, hogy elhelyezkedett ilyen relatív exhibicionista pályákon. Közben megmentettél egy hangyát. Ha jól látom, így miközben én monologizáltam, egy hangya megmenekült szerencsére. Na, szóval a lényeg, hogy beszippantott téged egyből a film? Nagyon élveztem, igen. Tehát, azt vettem észre, én nem voltam ilyen exhibicionista gyerek annyira, bár szerettem verset mondani, stb., de nem az volt bennem, hogy biztos, hogy szerepelni szeretnék, hanem oda kerültem, és azt vettem észre, hogy már csinálom, és élvezem. És ebben biztos, hogy a Verának is nagyon-nagyon nagy szerepe volt. Aztán később Földesi Margitnak ezek a nagyon-nagyon jó pedagógusok és jó szemű, tapasztalt emberek, tanító mesterek, ők mindig olyan visszajelzéseket és olyan instrukciókat adtak nekem, amiből én tudtam építkezni, úgyhogy közben nem szorongtam, meg nem izgultam, hanem élveztem.
Olyan érdekes, mert azt gondolom, hogy a nagy közönség, az igazán nagy közönség az aranyéletben ismert meg téged, vagy az egy ilyen biztos vagyok benne, hogy egy áttörés volt, és ahogy abban alakult a karakterednek az összetettsége, tehát egy ilyen helyes, kisgimis, visszafogott kislányból, aztán egy sokkal összetettebb vadállat lett, vagy egyszer nyilván túlzás, hogy valahogy ez az egész pályádra érvényes, olyan érdekes, hogy azért, ha megnézem, akkor eleinte azért ezek a finomabb dolgok jöttek, nem? Amik a karakteredre vannak szabva, hogy törékeny vagy, pici vagy, olyan nagyon gyerekarcú vagy, tehát egy csomó mindenre, és aztán szépen fokozatosan jöttek ebbe bele valahogy az összetettebb kihívások, nem? Igen, ez nagyjából azzal egy ilyen párhuzamot valható, hogy ugye mindjárt kinézünk valahogy, amiből van egy első benyomás, amit talán mindenkinek objektíve behoz mondjuk az arcod, vagy a kisugárzásod, vagy a termeted, vagy bármi, és akkor utána, ahogy bomlik ki a személyiséged mélyebb, egyre sötétebb oldala, akkor meglátnak benned más színeket is. És igen, valószínűleg bennem ezt a naívát látták meg először, ami nem csoda. Nagyon fiatalon kerültél bele. Igen, meg úgy is van, tehát hogy mondják, hogy fiatalabbnak is nézek ki. Hát figyelj, most is színpadon játszol 10 évest. Igen, szóval ez így még azt, hogy darabig működni fog nekem. Viszont pont mostanában érzem azt, hogy valami változás van, ilyen élet, tehát nekem így a személyiségemben, nőiségemben, stb. Mondták is páran, hogy most valószínűleg kb. Most lettem ilyen lányból nő, vagy leszek, vagy fogalmam sincs, ezt mások mondják, én nem tudom, hogy analizálni magam. Úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy ez így, hogy most már meg lehetett ismerni engem, hogy nagyjából milyen vagyok civilben, ez mennyiben fogja befolyásolni azt, hogy a jövőben milyen szerepeket adnak nekem. De te tekintettél valaha úgy magadra, és kifejezetten a személyiségedről beszélek, nem az, hogy színpadon mi történik, vagy filmen, mint egy ilyen ártatlan, törékeny lányra, mert közben meg valaki megkérdezte tőled, hogy nem emlékszem pontosan a kérdésre, de a válasz, hogy Janis Joplin volt, ami totálisan meglepett, mert az ember elsőre nem Janis Joplin típusú, tudod, ilyen teljes szétesettséget, de nagyon erős közölni akarás, és közben ilyen iszonyú karcosságot kapcsol hozzád. Igen. Én belülről nem olyannak élem meg magam, mint ami általában az emberek első benyomása. Ez nem tudom, hogy miért van, lehet, hogy azért, mert az arcom nem passzol ahhoz, ami... A lelkedhez nem passzol? De közben ez hülyeség, mert ilyen nincs. Viszont... egyébként az volt akkor a kérdés, hogy kit játszanék el legszívesebben, és az nyilván pont, tehát hogy én szeretnék minél több olyan karaktert játszani, ami nem hasonlít rám. Na most akkor Janis Joplin van benned, vagy nincs? Biztos, hogy van bennem, de alapvetően nem olyan vagyok. Tehát olyan nem vagyok. Milyen vagy? Mert egyébként pedig vannak ilyen halálbátor mondataid, meg ilyen karcos dolgaid. Tehát, hogy olyan se vagy, amit sokan gondolnak rá, az angyal arcú naíva. Én nem tudom, hogy egy ember meg tudja mondani magáról, hogy milyen. Azt tudom, hogy nekem elég határozott véleményem van a világról, ami amúgy nagyon formálható, tehát hogy engem bármiről meg lehet győzni, ha jól érvez, de nagyon jól kell érvelni. És az igazságérzetemet is úgy érzem, hogy elég erős, tehát hogy ez például elég sok szenvedést okoz, így járni kellni a világba, látni dolgokat. Harag nincs bennem, lázadás sem annyi, viszont ilyen tenni akarás, meg annak a tudata, hogy képes vagyok változtatni dolgokon, az így, az nekem szerintem az, ami így erőt ad igazából. Na jó, így nehéz válaszolni rá, de ha már úgy kérdezem, hogy gyerekként kellett-e téged leszedni a kerítésről, mert fönnakadtál, estél-e bele mély gödörbe, örökmozgó voltál-e, szemtelen voltál-e, volt-e ilyen típusú konfliktusod? Erre már tudsz válaszolni, történetekből is megismerhetünk. Igen, nagyon magamnak való voltam, mindig egyedül játszottam, általában csendben, tehát nem kellett leszedni sehonnan, viszont lehet, hogy meg kellett keresni, mert lehet, hogy elkalandoztam és átélettem. Ilyen volt veled? Volt velem ilyen, igen. Hol tévedtél? Egy parkban, egy városban, egy áruházban? Ott, ahol laktunk, az a környéken. Mi tört? Hogy tévedtél el? Ott ilyen erdők voltak a házak között, és akkor ott így
belekeveredtem valami fantázia világba, és amikor vége lett, akkor nem pontosan tudtam, hogy ez most melyik utcasarok, de aztán visszataláltam. És emlékszel a tehát hogy ami el tudott téged ragadni, az mi volt? Nagyon sokat meséltem magamnak gyerekként, szóval történeteket írtam, ilyen meséket, nagyon sokat, állandóan. Szóval, hogy így néha ilyen elmélyedve ültem, és anyukám kérdezett valamit, és azt mondtam, hogy most nem mond, mert most mesélek. Magadnak? Belül a fejben, vagy le is írtad ezeket? Bent. Néha megpróbáltam leírni, de ahhoz túl gyorsan gondolkodtam, hogy tudjam követni ceruzával. És emlékszel, hogy van visszatérő hősöd? Volt visszatérő hősöd? Vagy ez egyáltalán még ma is jelen van? Lehet? Igen, jelen van. Ma már nem úgy, mint akkor, de abszolút vannak ilyen kis mesés dolgok, amikbe hiszek, de ezek már sokkal reálisabbak, tehát ezek nem tündérek, meg nem valamik, inkább szellemek, energiák, okok, okozatok. De ma is eljátszol? Na várjál, először is, tehát gyerekként kik vettek téged körül a fejedben? Boszorkányok, tündérek, sárkányok és lovagok? És ki voltál te ebben a mesében? A királylány, akit megmentenek, vagy ki? Nem volt ilyen jellemző, én egy mesélő voltam, aki történeteket talál ki a fejébe. Ezek nem ilyen képzeletbeli arcok voltak, akik ott velem beszélgettek, hanem én a történetmesélés az mindig is fontos volt nekem. Igen. Szüleid meséltek sok történetet neked? Igen. Gondolom esténként? Vagy... Esténként is, igen. Szóval ez azt hiszem, hogy meg volt alapozva nálam. Na és ma mi maradt ebből? Ma reális történeteket, helyzeteket játszol el esetleg előre, vagy elképzelsz? Hát tulajdonképpen a munkám maga egy történetmesélés, ugye? Illetve szerintem ez nagyon sokat segít az embereknek a megértésében és a kommunikációban. Tehát, hogy ha te el tudsz képzelni olyan történeteket, amiknek mondjuk, tehát hogy ami nem csak a sajátodat, hanem hogy még van azon kívül sok millió, akkor bárki jön veled szembe bármilyen saját történetével, akkor te azon nem fogsz meglepődni, hogy wow, ez nem olyan, mint az enyém. Én tudod, mire gondoltam, hogy ez miben segít, hogy az ember elképzel dolgokat? Egyfelől nyilván, amit te mondtál, ez az empátia, de én arra is gondoltam, hogy neked segít, hogy bizonyos valós helyzetekben helytállj, és ha egyszer van egy markáns igazságérzeted, meg hogy így ki akarod fejezni a véleményedet, akkor az előre eljátszott helyzetek erre tökéletes gyakorlatot jelentenek, és az ember sokkal frappánsabb tud lenni bizonyos éles szituációkban, mintha egyébként nincs mögötte ez a fantáziavilág. Ebben abszolút igazat adok. Bár ilyen konkrét dolgokat nem szoktam előre eljátszani, tehát hogyha mondjuk megyek egy fontos beszélgetésre, vagy valamire, nem úgy szoktam összeszedni a gondolataimat, hogy lepörgetem a beszélgetést, de abszolút igazad van abban, hogyha valaki használja az agyát, tehát hogy hogy gondolkozol azon túl, hogy most ez a kés, ez a villa, ez a kormány, ez a kerék, akkor az tökre megnyitja az agyadat, és ezt sokféle dologra lehet használni. Beszélsz magadban? Persze. Az utcán vagy hol? Nem tudom, hogy az utcán is. Nem szoktad észrevenni, csak a többiek olyan furák. Remélem nem. De otthon mindenképpen. Macskám is van, hozzá is nagyon sokat szoktam beszélni. Válaszol? Amúgy igen, válaszol, természetesen válaszol. Ez most már az, hogy te ráadásul Csillagok háborúja rajongó is vagy. Ahogy így ezt csak válaszaidból szűrtem le, erről sose beszéltél, de hogy úgy látom, hogy beszippantott téged ez a mese, ez a történet, ami azért annál megint csak sokkal komplexebb van, azért ez egy állam berendezkedése is megszól, az egy nagyon komoly sci-fi, de hogy téged mi érdekel belőle? Köszönöm, mert általában, amikor azt szoktam mondani, hogy Star Wars rajongó vagyok, vagy itt egy Gyűrűk ura rajongó, akkor mindenki így azt hiszi, hogy ez egy ilyen gyermekdet hülyeség, és akkor, hogy mindegy, szóval, hogy ez persze egy popkulturális dolog, mondhatnék ennél sokkal kultúrsznobabb dolgot is, de igen, én nagyon szeretem, amikor egy történet el van emelve. Hát én azért szeretem a szürrealistákat, a fantasyt, a meséket, a szimbólumokat, mert azt hiszem, hogy az én lelkemnek, vagy az én lelki világomnak, vagy az én agyamnak, vagy az én kémiámnak sokkal
jobban esik egy szimbólumot feldolgozni, mélyebbre is megy, de nem sebez meg annyira. Hú, ezt bővebben ki kell fejtened. Hogy ez hol érhető tettem még? Mert értem, amit mondasz, hogy azon a film, nem tudom, hogy hívják, mert ugye a trilógiáig tudom, a tetralógia, kvatralógia, és utána mi van? Na mindegy, szóval, hogy ez a 6 részes film, sorozat, sőt most már többen mindenféle elágazásai vannak, hogy az nyilvánvalóan egy csomó mindenről beszél, ami túlmutat azon, amit a vásznon látunk, a hatalomról, az ellenállásról, az ellenzékiségről, a földalattiságról, egy csomó mindenről, amit ha akarok, akkor a mi kultúránkra is vonatkoztathatok. Te ezt csinálod? Persze. Abból tanulsz dolgokat? Tanulok is, meg van ez a felismerés, ráismerés öröme, mármint, hogy nem olyan hú de nagy kunst ráismerni, hogy ez a karakter kit vagy mit szimbolizál ebben az adott jelenetben, de inkább annak a kreativitását szeretem, hogyha valaki ezt nem túl didaktikusan, de mégis egyértelműen ki tudja találni egy ilyen párhuzamos dimenzióban, hogy ott hogy legyen leképezve az, ami itt van. És hogyha ez elég szép, elég kreatív, akkor az engem nagyon le tud nyűgözni, ha ez jól meg van oldva. Tudod, mi az érdekes? Hogy ugye az eltén nemzetközi tanulmányok szakra jártál, ami azért egy nagyon közéleti szakiránynak tűnik, noha én sosem tanultam, csak ezt képzelem róla, hogy akkor neked van egy intenzív ilyen, hát most lehet ezt közéleti érdeklődésnek, vagy akár politikai érdeklődésnek is nevezni, de mondjuk rendszerek felé való érdeklődésed, ezt jól érzem? Ezt nagyon jól érzed. Alapvetően nekem az volt az álmom, ilyen tini koromban. Nyilván akkor már játszottam, és azt éreztem, hogy ezt a világon a legjobb csinálni. Viszont valamiért mindig, tehát én nem vagyok ilyen álmodozós típus, mindig bennem van, hogy mi van, ha kell B-terv, és akkor ezért mertem tovább álmodozni azután, hogy mondjuk egy valamit így úgymond beteljesedni éreztem. És mi a B-terv akkor? Hát akkor azt gondoltam, hogy én ilyen háborús tudósító újságíró szeretnék lenni. Na ez nagyon izgi. Esetleg dokumentumfilm készítő. Tehát, hogy engem igen, nagyon érdekel a világ. Az, hogy ez a rendszer, amiben élünk, ez miket eredményez különböző táj és kultúra függvényében különböző helyeken. Jó. Hova mennél tudósítani? Ha te magad dönthetnéd el, és arról most ne beszéljünk, hogy hova tudósítanál, csak hogy honnan? Jelenleg nekem Dél-Amerika a legizgalmasabb kontinens, de... Mert? Azért, mert olyan nagyon nagy kontrasztba áll az, amit a természet kínál. Tehát, hogy ott az annyira fontos természeti régió, vagy ökológiai szempontból, olyan biodiverz, annyira csodálatos dolgok, tehát hogy ilyen egyedi világon csak ott vannak olyan növények, olyan természeti jelenségek, és ilyen nagyon sokkal biodiverzebb, mint a világ összes többi része, és ehhez képest ami meg ott politikai berendezkedés van, szintén hagyományszerűen most már, az meg ilyen teljes ellentmondás azzal, hogy ott mit kéne, vagy mit lehetne csinálni azzal a kontinenssel, hogy ez miért történik, ez engem nagyon érdekel. És akkor tulajdonképp volt egy olyan alternatív életed a fejedben, hogy oda költözni, és akkor onnan tudósítani, mert azért az nem háborús övezet, noha iszonyatos szegénység van, meg sokszor vannak felkelések, meg börtönlázadások, meg ilyenek, de azért az nem háborús közeg, tehát akkor téged egyáltalán az a kontinens érdekel, és ez az ellentmondás benne. Most így érzem, hogy ez érdekel, meg nyilván azért, amikor ezt átgondolja az ember, arra is gondol, hogy hol lenne szívesen. Tehát, hogy mondjuk Szibéria is biztos érdekes lenne, de talán nem ott vágyom élni esetleg. De miért ott vágyol? Tehát ez a Brazília, Argentína, ez a környék érdekel? Azért ott vágyom, igen. Napsütés, tenger, Hát igen, meg ott van valamilyen olyan hangulat is, amit én meg máshol nem éreztem. Ja, mert már jártál? Persze. Hol? Uruguayban, Argentínában, picit Brazíliában és Kosztarikán is voltam már. Na, ilyen hátizsákos turistaként, vagy hogy? Igen.
Csak mentél körbe a kontinensen, és megnézted a helyeket? Mindig voltak ilyen megálló pontok, ismerősök, de köztük egyedül mentem. Nagy utazó vagy? Mert egyébként, ahogy ide sétáltunk a parkban, hogy találjunk egy padot, akkor is elmesélted, hogy most is holnap mindjárt beszállsz egy autóba, és elindultok Európába, és elmentek Spanyolország, és itt-ott megálltok. Szóval akkor azt látom, hogy te egy ilyen nagy kalandozós utazó vagy. Igyekszem úgy csinálni az életemet, hogy ez beleférjen, mert ez nekem fontos. Hogy amikor tudok, akkor én megmozdulok, kimozdulok. Én nekem ez a kikapcsolódás, én itthon nehezen tudok pihenni, azért, mert nagyon sok mindent csinálok, ami nem egy munkahelyhez kapcsolódik, szabadúszó is vagyok, rendezvényt is szervezek, egy csomó ilyen közösségbe vagyok benne, amik így állandóan pörögnek, úgyhogy nekem el kell menni az, hogy ki tudja kapcsolódni. Ez egy ilyen belső, ezért is van ez az igény, meg hát a világ egy nagyon érdekes dolog, és azt gondolom, hogy akár színészként, történetmesélőként minél többet látok a világból, annál színesebb leszek, és annál többet tudok majd elmesélni, úgyhogy szerintem ez ezért is fontos. Na és a másik, hogy azt mondtad, hogy dokumentumfilmes is akár lennél, hogy az is ezt, mondjuk, ha most azt kérdezném, hogy mi az, ami érdekel téged dokumentumfilmes aggyal, akkor is ezt mondanád, vagy találnál egy közelebbi problémát, ami az igazságérzetedet bántja? Hát igen, most ebben a témában eléggé be vagyok borulva, de nyilván azért Magyarország határain belül nagyon sok mindenről lehetne dokumentumfilmet csinálni, és most ez egy estig tartó felsorolás lehetne. Igen, nem biztos, tehát, hogyha ha dokumentumfilmes lennék, és az lenne a misszióm, hogy információk közléssel emberek életét megváltoztassam, vagy segítsem, vagy így konkrétan közéleti, civil problémákról, és ne érzelmekről beszéljek, mint most, mert hiszek benne, hogy most is emberek életén segítek azzal, hogy érzelmeket mutogatok nekik, akkor valóban lehet, hogy inkább egy olyan témát választanék, ami számomra egy ilyen autentikusabb, közelibb, arról szól, ahol élek, amiben élek, amivel találkozom, probléma megoldani. De van ilyen a fejedben? Vagy most csak körbeírod, hogy kb. Hogy keresnéd? Körbeírom, hogy kb. Hogy keresném. Vannak dolgok a fejemben, de nincs egy ilyen effektív ötletem, hogy ha holnap kapnék egy valak pénzt, hogy ebből csinálj dokumentumfilmet, akkor nem tudnék holnap után ráugrani az első interjú alanyomra, mert így, tehát, hogy nem tart itt ez a fejemben. Ja. Egy kis zene után folytatjuk Döbrösi Laurával, mert azért már most vannak olyan ügyek, amelyeket képviselsz, és amelyek egyébként simán lehetnének dokumentumfilm alapanyagok is, szóval zene után folytatjuk. Döbrösi Laura a beszélgetőtársam, most már sok mindenről beszéltünk, arról a fantázia világról, ahonnan ő jön, egy kicsit a színpad és a film is belekerült már a beszélgetésünkbe, de az még azért bővebben is belefog, de ott tartottunk, hogy dokumentumfilmesként hogy lőnéd körbe a témádat, miközben már most vannak ügyek, amelyekben nagyon markáns véleményed van. Az például iszonyatosan feltűnő, hogy mennyire képviseled hogy kell ezt jól mondani? Sokféle mozgalom van, mondjuk a nulla hulladék, zero waste mozgalom, sokat beszélsz a globális felmelegedés hatásairól, illetve a tennivalókról, amiket mindenki megtehet otthon, de egyébként, amikor például kapsz egy díjat, akkor már ilyen feminista, sőt nem is már tulajdonképpen egy feminista köszönőbeszédet tartasz, mindenki királynő, koronákat fel, tehát hogy azért te ezt iszonyatosan tudatosan kezeled, és igazából nem tudom, hogy miért pont ezek a témák jöttek elő, vagy miért pont ezek lettek számodra fontosak, de hát közben meg ezek fontos témák, szóval, hogy kicsit áll a kérdés, de mégiscsak fontos kérdés, hogy miért lettél te ilyen nagyon hangos szószólója a hulladékmentesítésnek például, vagy egyáltalán miért tartott fontosnak, hogy egy beszédben ne azt mondta, hogy köszönöm, megérdemeltem, hanem ennél sokkal többet? A válasz arra, hogy miért fontos nekem, mondjuk például ez a két téma, az az, hogy azért, mert nő vagyok, aki a Föld nevű bolygón élek. Szóval ez szerintem mindenkinek fontos ez a téma, tehát hogy akkor is fontos, ha valaki ezt nem fogalmazza meg magának,
de az, hogy ne pusztítsuk el a természetet, meg az ökoszisztémát magunk körül, az nem nekem fontos, vagy nem szerintem fontos, hanem az egyszerűen fontos. Szóval, hogy azt így nem kéne. De egyszer csak januárban eldöntötted, ugye januárban, hogy te mostantól kezdve a lehető legkevesebb szemetet termeled otthon. Műanyag szemétre vonatkozik, de amúgy igen, mert nyilván ez aztán így tovább eszkalálódik ez a dolog, szóval ha elkezdesz így megváltoztatni dolgokat az életedben, akkor azért sok minden kiderül. Jól megy a dolog? Működik? Hát elég nehéz, de amúgy jól megy. Vannak ilyen bizonyos helyzetek, amikor rendszeresen elrontom, illetve még a régi dolgok elfogyása miatt nincs ilyen epikus sikerélményem, hogy mondjuk nem jön össze egy hét, amikor nem dobtam ki műanyagot, mert még fogynak el régi dolgok, de mondjuk már ilyen az első pár hétben egy-két nap volt, amíg sikerült tartanom, most meg már ilyen 4-5-6 az átlag. Hát azért az már nagyon jó, ezt akkor már dupláztad az időtartamot. Te arról kapsz visszajelzést, hogy a követőid azok veled gondolkodnak-e, vagy veled kezdik-e, haladnak-e veled, vagy csak pusztán tisztelnek emiatt? Abból tudom, hogy más is csinálja ezt, hogy én magam is, tehát én ott nem a tippeket osztogatom, én ott kérem és kapom a tippeket, és rengeteg. Szóval, hogy így nem tudom elmondani, hogy hány linket, ajánlatot, receptet, helyet, nem tudom, milyen módszert kapok, illetve nagyon sok ilyen megköszönést is kapok, hogy azért közben segít, de nem csak az én posztom segít, hanem adott esetben a poszt alatti vita, az emberek ott megbeszélik. Ez nem egy ilyen brutális, óriási nagy tábor. Szóval hogy ezért továbbra is azt veszem észre, hogy ez azért egy ilyen kicsi mozgalom, ami egy kicsi körbe már divat. Szerintem egyre nagyobb divat lesz. Igen, az a cél. Tehát én ezt kizárólag azért sem, nem azért már a saját életem kínlódásairól szeretek így beszélni embereknek, hanem azt szeretném, hogy lássák, hogy ebbe olyan emberek is beleállnak, akik mondjuk, mit tudom én, egyéb szempontból most így hirtelen mást is szoktak képviselni, vagy mondjuk divat, szóval, hogy mit tudom én, hogy én színésznő valaki, vagy képernyőn van, vagy valami, és akkor egy ilyen ember kezd el erről magyarázni. Tehát azt gondolom, hogy én éreztem ennek a felelősségét, hogyha emberek figyelnek rám, miközben beszélek. Én egyrészt attól nagyon lámpalázos leszek, amikor civilként mondjuk egy köszönőbeszédbe, ott ez nem egy megírt szerep, hanem ez én vagyok, és rettenetesen izgulok, hogy most én magamról mit mondjak, úgyhogy inkább nem magamról mondok, hanem valami fontos egyébről, szóval ez erről szól nálam. De ez a tudatosságod, ez mióta van? Vagy neked már a szüleid is ezt képviselték? Tehát nem is tudom pontosan, ők mivel foglalkoznak, vagy kik ők, valami közük van-e a színpadhoz? Mert hát, hogy hagyták, hogy színésszé válj, tehát valami érdeklődésük lehet ez iránt, vagy egyébként ők, nem tudom, klímakutatók, vagy szóval, hogy mik a szüleid? Nem, apukám vállalkozó, kereskedő. Olyan aranyéletes? Nem, tudtam már nem, vagyis én lehet, hogy még nem pukkadt ki a buborék, nem, de vagyis nem, ilyen kereskedő, és anyukám pedig angol-magyar szakos tanár. Pedagógus. Hát akkor nem lenne okvetlenül az életük része, de a tiéd meg mégis az lett, szóval őtőlük van a tudatosság, vagy már benned növekedett? Hát biztos, hogy nagyon jól neveltek fel, szóval mindig hagyták, hogy így szárnyaljanak a gondolataim, nem igazán korlátoztak semmiben, és viszont bíztak bennem mindig azt éreztem, hogy bármi, amit mondok, vagy gondolok, az lehet valid, mert nem mondta senki, hogy ez hülyeség. Szerintem az empátiámat az anyukámtól örököltem, az igazságérzetemet pedig az apukámtól, és viszont azt mondták, hogy gyerekkorom óta nagyon tudom, mit akarok, és nagyon megingathatatlanul tudom ezt képviselni. Mondták, hogy már gyereknek is elég határozott voltam. Ez nem változott ezek szerint, de érdekes ez, mert egyébként meg van egy kettősség ezen a pályán, amit most te jársz, és ennek az egyik véglete az, ami mondjuk az aranyélettel történt, vagy
Igen, azt hiszem azzal a leginkább a vörös szőnyeges bevonulás, meg a hihetetlen médiacécó, a fotózás, a rengeteg interjú, és így tovább, és a másik vége pedig mondjuk az alternatív színház, ami egy kicsi közegben működik, totál alternatív emberek írják, és hát a témák is olyanok, hogy nem populárisak, igazából nem működhetnének sok százezer ember előtt. Ez izgalmas dolog, ez a kettősség. Melyik a testhez állóbb számodra? Hát a piros szőnyeges bevonulás biztos, hogy nem tartozik azok közé, ami testhez álló számomra. Nekem az akkora stressz, hogy jó, most már azért megszoktam, de fú, az volt, sokkal nehezebb volt megszokni, mint mondjuk. De mit volt nehéz megszokni benne? Azt a figyelmet? Vagy hogy ne tudod, van egy csomóan azt mondják, csak el ne essek a cipőmen, mert ilyen gyönyörűséges ruhakölteményekben vonultál mindig, nagyon szépekben vonultál. Hát köszönöm, amúgy azt a részét nyilván élvezem, hogy ezek is művészeti alkotások, ezek a ruhák, ráadásul általában is ismerős, és általában nagyon emberileg is kedvelt tervezőktől szoktam öltözködni. Már ez is egy tudatos dolog, hogy amit viselek, az olyan embertől legyen, aki... Igen, aki valahogy legalább jó fej, vagy igen, szóval, hogy nyilván azt a részét, tehát nem az, hogy az egészet utálom, hanem abban is vannak nagyon jó dolgok, ott együtt vagyunk, meg nem tudom, képviseljük a produkciót, de az, hogy ez a szürreális mennyiségű koncentrált figyelem, ami ilyenkor egy ember, mit tudom én, cipőjére tud összpontosulni, az nekem nagyon durva. Tehát én azt így szétszórnám, és ilyen jótékonyságban szétosztanám a világban azt a kis figyelmet, ami olyankor nekem a bokámra, vagy a nem tudom. De hogy így, hogy ha lehetne ilyet, akkor azt én lemondanék arról, és szétosztanám a rászorulók között. De pózolni szeretsz? Vagy egyáltalán szereted, ha beszélnek rólad, ha szó van rólad, az jó? Nem, nekem nem, de őszintén szóval erre nehéz válaszolni, mert már egy ideje van szó rólam, és egy ideje ebben élek, hogy ezt feldolgozzam, elfogadjam, és nekem ez az élményem, hogy nem könnyű, viszont nem tudom, hogyha máshogy lenne, akkor mi lenne az élményem. Ez nyilvánvaló, tehát csak azt tudod, ami van, de hogy ezek szerint azért ezt szokni kell, meg szóval nem erre születtél, vagy nem vagy annyira exhibicionista, hogy élvezd azt, hogy csak úgy beszélnek rólad, hanem inkább a munkát élvezed, ha jól értem. Igen, én sokkal jobban élvezem a munkát, és amikor dolgozom, akkor egyáltalán nem zavar, hogy néznek. Szóval hogy kinállok a színpadon és játszom egy szerepet, akkor felőlem 1 millió ember is nézhet, és nem fog zavarba jönni, mert ott akkor az más. És casting helyzetben milyen vagy? Szerintem most éppen pont elrontottam ez egy rosszkor jött, vagyis hogy nyilván vannak a casting, ez egy ilyen rejtélyes műfaj, fogalmam sincs, hogy mit várnak, sokszor az csak, hogy kik, de azt hiszem, hogy van egyfajta olyan hozzáállás, vagy egy olyan, hogy biztonságilag kell ott játszani, a lehető legjobbat kell nyújtani, nagyjából tudni kell, hogy hova, mi a végeredmény, ahol ezt a szerepet majd lehet, hogy el kell játszanod, és közben nem szabad akarni. És semmiképp sem szabad elhinni, hogy megkapod, az a legrosszabb, amit tehetsz. Viszont... Ilyen rutinosan beszélsz már erről. Igen, tehát hogy úgy kell oda menni, hogy tuti nem, meg hogy amúgy nem is fontos, viszont azért mégis csak a lehető legjobbat kell kihozni magadból, ami tök ellentmondásos ahhoz képest, hogy ez nem is fontos, de na mindegy. És te tudsz nem akarni? Aha, persze, az nagyon jól megy. Igen, a nem akarás megy a jól? Nem, az akarás elengedése az elég jól megy. Tényleg? Miért megy az olyan jól? Mert nagyon sokat gyakorlom. Hogy? Hogy kell? Na, tessék, ez jó, ez egy tanítás. Hogy kell az akarást, azt teljesen elengedni? Hogy kell nem akarni? Ez a jobb. Igen. Egyébként a nem akarás, az más, mint az akarás mentesség. Nekem az egyes számú kulcs az elvárás, a zéró elvárás, az volt, hogy úgy akarom, ahogy lesz. Című mondat. Fatalizmus. Igen, meg hát, hogy nem kell nekem, meg nem is, valószínűleg nem is tudok, meg nem is kell nekem mindenre hatással lennem.
meg az is van, hogyha egy kicsit az ember befele figyel, mondjuk rendszeresen, akkor van egy ilyen önmérce, vagy egy ilyen belső mérce, és hogyha ahhoz képest a legjobbat hoztad, akkor azon már nem tudsz besérülni, hogyha más jobb volt, mint te. Tehát, hogyha te tudod, hogy te a saját magad maximumát sikeresen hoztad, mert hogy tudod, hogy mi az, mert már ismered magadat, akkor, hogyha valaki mondjuk jobb volt nálad, vagy valaki azért nem ért meg, mert ő teljesen más, nem azért, mert te nem elég jól kommunikálsz például, akkor azon már nem kell fennakadni, vagy attól nem kell megijedni, nem kell megsértődni, vagy megbántódni akkor. Ez egy jó kis önvédelmi mechanizmus végül is, tehát az önvédelemből alakul a filozófia, de ha már ezt így kérdeztem, hogy fatalizmus-e, akkor azért csak visszatérek el, hogy ez fatalizmus, vagy van egy filozófia, amiben hiszel, érted? Amennyire például tiszteled a természetet, buddhista is lehetsz, de közben bármi más is. Tehát van olyan filozófia, amit komolyan gondolsz? Azt hiszem, hogy hiszek egy ilyen sorsszerűségben, vagy egy a fatalizmus az lehet, hogy jó szó, mert szoktam ezt mondani végül is, igen, hogy mindennek úgy kell lennie, ahogy kell. Tehát minden úgy lesz, ahogy lennie kell. Mondjuk egy castinghoz visszatérve példaként, azt szoktam mondani, hogy minden szerepet az játszik el, akinek el kell játszania. De ez is önvédelem. Bizonyára, igen, lehet, hogy ebből fakad, de közben annyi tőlem teljesen független ilyen sztorit láttam, hogy mondjuk ráírtak, vagy rá gondoltak egy szerepet valakire, és teljesen más játszotta el, és attól elevenedett meg úgy az a karakter. Tehát, hogy kiderült, hogy ez jobb ötlet volt, mint amit eredetileg elképzeltek. És... Neked van olyan, amit módosítanál az eddigieken? Tehát amit nem játszanál el, vagy aminek nagyon örülsz, hogy úgy alakult, pedig nem gondoltad volna? Tehát van olyan, amit lényeginek tartasz, hogy megtörtént, vagy olyan, amit szerinted nem kellett volna megtörténnie? Nincs ilyen. Érdekes. Azt hittem, hogy Jaj, sosem fogom tudni a film címét, amiben együtt játszottál a Grillus Dorkával, és köszönöm, Félvilág, mindig alvilág jut eszembe, de tudom, hogy az nem stimmel. Szóval a Félvilágban például az a figura, amit alakítottál, az például egy annyira szikár, és tulajdonképpen annyira távol van a bájtól, meg mindentől, ami tulajdonképpen eredhet belőled, hogy én azt gondoltam, hogy az például egy nagyon fontos szerep abból a szempontból, hogy az ember megmutasson valami tök mást magából, egy szikár, kíméletlen szolgáló lányt. Az amúgy tényleg fontos szerep volt. Hogy azt az előbbi választ, azt inkább arra mondtam, hogy mi az, amit nem kellett volna, vagy amit megváltoztatnék. Igazából volt egy-két fordulópont az életemben. Ott például emlékszem, hogy az apukám az ott mondta, a Félvilág után mondta nekem azt, hogy színésznő lettél. Pont ezért valószínűleg, mert látott tőlem valami olyat, amit mondjuk addig, mit tudom én, 20 vagy nem tudom, 21 évet soha, ami gondolom meglepte. Úgyhogy ja, az fontos volt. És te mióta mondod magadról, hogy színésznő vagy? Hát nem tudom, kb. Tavaly óta. Tavaly óta? Tehát amikor már minden leforgott az Aranyélet 3 évada, már be is mutatták, akkor utána? Hát meg amikor azt láttam, hogy most így beállt ez, hogy most tényleg ezzel foglalkozom, főműsoridőben magammal, és mondjuk a pénzt is ebből keresem, mert ez mondjuk amíg így forgatgat az ember, de nincs egy állandó munkája, akkor ez olyan, mint egy ilyen alkalmi munkákat válasz, aztán fene tudja, mikor jön a következő. De aztán, amikor beálltak ezek a színházak is, akkor merészeltem ezt így kijelenteni. Színésznő vagy. Mert azért van nem főműsoridős dolog is, például a zenélés, az éneklés, ami tök izgalmas, hogy tanulod is, ahogy beszéltünk már arról, hogy nemzetközi tanulmányok szakon, te zongorázni is tanultál, igen, hosszan, ha jól emlékszem, hogy 12 éven keresztül, tehát hogy nagyon komoly közöd van a zenéhez, és közben meg nem komoly zenét játszol, hanem azért könnyű zenét, vagy
mondjuk így, hogy könnyű zenét, de abból azért egy alternatívabb műfajt, ami szintén tök izgalmas dolog, hogy kerül bele a pályádba. Ez már egy ilyen összművészeti dolog kezd lenni, egy mindennel foglalkozni. És akkor még arról nem beszéltem, hogy jelmeztervezést is tanultál. Azt nem tudom, hasznosítod-e valahol? Nem, az csak olyan volt, hogy a gimiben lehetett ilyen művészeti ágat választani, és akkor egy OK-s képzést ott így széthúztak nekünk 4 évre a gimi mellé, és akkor nekem az volt. Azt igazából magát a jelmeztervezés részét nem hasznosítom, inkább csak az a művészet történeti, meg művészeti kiképzés, ami emellé járt, ott volt színház történet, ott volt rajzóra, nagyon sok ilyen kreatív feladat, nagyon sok műftöri, szóval az rohadt hasznos volt nekem. Meg az ízlést formálja, tehát most sem egy ilyen tucat cuccba vagy, meg nem tucat a táskád, meg nem tucat a hajadban lévő pánt, vagy nem tudom mi, meg a kalap, meg szóval, hogy nem tucat. Köszönöm, ez jó esik. Ez most nem biztos, hogy törekvés, csak egy ízlés. Igen, lehet, hogy ez hozzájárult. Na és a zene? Hát a zene az mindig volt, amúgy az hamarabb volt, mint bármi más, mert Mikor énekeltél először, hány évesen? szerintem még egynél kevesebb. Hát igen, szóval mindig is énekeltem, az oviba is énekeltem, de már kislányként is, de már gimibe, zenekar, szóval minden volt, az mindig zenéltem. Apukám is zenél, vele is együtt is zenéltünk, ilyen tini koromba, ilyen irodalmi esteken dalokat énekeltünk. Szóval ez mindig is volt, csak mindig megmaradt hobbi szinten, mert a zenéléshez gyakorolni kell, és én sosem gyakoroltam. Ezért lettem énekes, valószínűleg, mert azt nem kell annyit gyakorolni. Van, ahol hivatalosan nem is színésznőként vagy megjelölve, hanem énekesnőként. Hát, igen, mert vannak bizonyos produkciók, ahol én énekesként vagyok jelen, ilyen például a Grecsó testvérekkel a Mellettünk című előadás, vagy a Villany Leó improvizációs táncműhely, ami pedig hetente van, és valóban az. Ez is Grácsó kezdeményezés. Igen, csak a Grácsó Zolié, nem a Krisztiáné. Igen, és én ott abszolút meg se szólalok, meg igazából nem is nagyon látszom, hanem oldalt ülök, és nyomom a zajt. A zajt? Hát igen, mert az sokszor inkább... Szóval, hogy az improvizáció és a kortárs táncosoknak nem mindig melódiák kellenek, hanem néha atmoszféra, vagy zaj, vagy visongás, vagy akármi. Szóval az ott egy nagyon szabad dolog. Ha valaki nem látott még ilyet, vagy mondjuk iszonyodik a kortárssal kezdődő dolgoktól, annak ajánlom a Villany Leót, mert W-vel van írva, hogy villany, és Leó, mintha ez egy név lenne. Szóval az szerintem egy nagyon-nagyon jó platform arra, hogy közel hozza hogy mondjam, kicsit nonfiguratívabb kortárs előadó művészetet az emberekhez, mert nagyon olyan erre alkalmas. Ez érdekes, hogy az elején mondtad, hogy azért tanultál nemzetközi tanulmányokat, mert hogy téged több minden érdekel, tehát nem tudsz felülni egy vonatra. Szerintem végül is az egész beszélgetésünk arról szól, hogy ezt a tételmondatot tudod alátámasztjuk, mert hogy kiderül, hogy mennyi minden érdekel. De az is kérdés bennem, hogy amennyire tudatosan képviselsz ügyeket, annyira tudatosan képviseled-e magadat is, tehát hogy el tudod-e képzelni, vagy elképzelted-e, hogy merre haladj? Hogy el van-e tervezve, vagy hagyod a véletlenre, hogy hozzam a felkéréseket, hogy azokra igent vagy nemet mondasz, hogy jó szerepek, stb., vagy tudod pontosan, hogy merre haladsz most? Full freestyle. Igen? Fogalmam sincs. Ez jó egyébként, mert így aztán bármi jöhet, tehát mondjuk parás is, tehát hogy biztos az jön el. Az egész szabadúszás egy kicsit ilyen gyomorgyilkos, nem? Igen, ehhez is nagyon sokat segít a zéró elvárás. Tehát, hogy ha én kijelentem, hogy freestyle, akkor viszont ne is legyenek ilyen szándékaim, meg vágyaim. Tehát, hogy akkor tényleg annak örüljek, ami van, és ha meg olyan jön szembe, ami nem tetszik, akkor meg ki tudjak térni előle, ugye? Igen, ez az egyik, ami segít. A másik meg az, hogy a görcsös ragaszkodást ötletekhez és dolgokhoz ezt el kell engedni, és ha ez komolyan sikerül, mert ez két elég nehéz feladat, akkor esküszöm, hogy lehet így is nyugodtan élni.
Hogy hívják azt a színésznőt, aki a profiban tűnt föl 12 évesen? Natalie Portman, köszönöm. Valahogy az egész figurádról Natalie Portman jut eszembe, aki egyébként szintén nem végzett színész, hanem a Harvardon végzett pszichológiát. Érdekli egy kicsit a tánc, balettos egyébként úgyis a férje, közben színész, közben 1000 dologban részt vesz. Kicsit olyan fazon vagy, mint ő, nem? Ezt már hallottam. Igen, és ja, hát ez hízelgő, mert az nagyon jó fej az a csaj. Hát tudatos. Igen, igen. Nekem ő egy szimpatikus, nem annyira szeretem ezt a szót, hogy példakép, de hogy így, szóval, ha valakihez hasonlítanak, akkor az mondjuk, az például legyen ő. Na, ja, igen. Akkor ezt most megcsináltuk. Köszönöm a beszélgetést. Köszönöm szépen.